A mai napig hatalmas legendák övezik a magyar történelemből ismert Hunyadi családot és annak tagjait. Már-már olyan hihetetlennek tűnő történetek tartoznak hozzájuk, amik sokkal inkább árnyalják a valóságot, ám mégis fontos lenne, hogy ismerjük a tényeket. Ebben a videóban most megismerhetitek a Hunyadi családot és annak tagjait. Tartsatok velem! A Hunyadi családot gyakran a szakirodalmak hunyadiakként, valamint hunyadi házként említik. A família eredetileg Havasalföldről származó magyar főúri család volt, és a középkori Magyar Királyság területén meghatározó gazdasági, területi és politikai befolyással rendelkezett. 2021-ben a Magyarságkutató Intézet egy magyar-horvát nemzetközi kutatás keretében első Mátyás magyar király törvénytelen fia, Korvin János és unokája Kristóf csontmaradványaiból vettek mintát, hogy meghatározzák genetikai összetételüket. Az eredményeket összehasonlították Hunyadi Mátyás maradvány mintáival, és ebből sikerült megállapítani kétséget kizáróan, hogy első Mátyást Székesfehérváron temették el, valamint azt is, hogy Korvin János tényleg a fia volt, és Kristóf az ő unokája. Genetikai azonosítási vizsgálat során elért eredmények alapján a Magyarságkutató Intézet akkori főigazgatója, Horváth Lugosi Gábor és a főigazgató helyettes Vizi László Tamás, Hidán Tamás történész és Neparáczky Endre archeogenetikus arról nyilatkozott a médiában, hogy a hunyadi genetika ősi Kárpát-medencei, vagyis Hunyadi János egyértelműen magyar származású. A kutatás szövegében az áll, hogy a család genetikája az ősi magyarországi neolit és részkori mintákkal mutat azonosságot. Ebben a leírásban felsorolnak olyan neolitkori kultúrákat, amik a mai Magyarország területén lettek felfedezve, és a Krisztus előtti 7.-4. évezred között keletkezhettek. Ezeknek a kultúráknak azonban semmi köze a magyarokhoz. Általános igazság az, hogy a kultúra eredete és a kultúra használójának származása között nincs összefüggés. Az, hogy ezek a kultúrák a mai Magyarország területén lettek felfedezve, és a hunyadi genetika ezeknek a kultúráknak a gyakorlóitól származik, az nem bizonyítja, hogy magyarok lettek volna, sőt, éppen ellenkezőleg. A nemzetközileg elismert Helion folyóiratban is megjelent a tudományos eredmény, ott azonban a konklúzióban csak az szerepel, hogy Korvin János és Korvin Kristóf maradványai alapján azonosították, hogy Hunyadi Mátyás földi maradványai tényleg Székesfehérváron lettek eltemetve. Magyar származást igazoló állítást nem tettek, hanem kijelentették benne, hogy a Hunyadi család genetikája a mai déleurópai, kelet-európai, sztyeppei népek és a Kárpát-medence lakóinak genetikájával azonos, de egyéni szinten a vizsgált minták az oroszok, horvátok, románok és csak végül kismértékben a magyarok genetikájával azonosítható származás tekintetében. Kubinyi András történész vezette le a korabeli források nyelvezete és névhasználata alapján, hogy a Hunyadi család román eredetű. Erre utal az, hogy a törökverő Hunyadi Jánost például a korabeli források gyakran Hunyadi Olá Jánosnak nevezték, valamint Valachia fehér lovagjának hívták. Az apja Vajk származásának vizsgálata már csak azért is kérdéses, mert róla viszont már jóval kevesebb írott forrásunk van, és sem a származására, sem pedig a társadalmi hovatartozására nincsen adatunk. Engel Pál történész professzor megállapítása szerint a család eredete Hunyadi Vajk nevéhez köthető, aki még Havasalföldről a 15. század elején áttelepedett a Magyar Királyság területére, ahol a magyar királytól kapta címét, rangját, birtokait, és a család későbbi otthonát, Hunyadvárat, és innen kaphatta a Hunyadi nevet. A Radu Lupescu román történész szerint a család bojár eredetű lehetett, és nagy valószínűséggel a havasalföldi Basarab fejedelmi dinasztiával állhatott rokonságban. A Basarabokról ugyanakkor tudni lehet, hogy kun származásúak, ebből viszont egy olyan elmélet látott napvilágot, miszerint a Hunyadi család kun eredetű, vagy legalábbis rendelkezhet kun felmenőkkel, mivel a havasalföldi románok vezetői rétegében nagyon sokan kun ősökkel rendelkeztek. Hunyadi Vajk nevét Vojk alakban is lejegyezték, keresztneve ótörök etimológiájú eredettel bír, ami miatt a kutatók bátran merik feltételezni, hogy a törökverő apja kun lehetett. A mai történészi megállapítással szembe megy elég erőteljesen, hogy Hunyadi Mátyás magyar királyként történetírókkal vetette körbe magát az udvarában, hogy különféle történeteket írjanak róla, főleg az ő eredetével kapcsolatban. A históriásai szerint ókori római patricius felmenőktől származik,
amit az újkori történetírók is átvettek. Más nem bizonyítható történelmi anekdota szerint a Hunyadi család a luxemburgi Zsigmond törvénytelen fiától származó nemesi família. Annyi viszont bizonyos, hogy Hunyadi Jánostól kezdve a család valamennyi tagja magyarnak vallotta magát. A címerállata a családnak a fekete holló csőrében egy gyűrűvel megint csak egy érdekes eredetre utal. A román források jegyezték le, hogy Hunyadi Vajknak volt egy birtoka, Hollóköve, és innen eredhet a család címere, ugyanis 5. László magyar király adománylevelében szerepel, hogy korábbi adományként a Hunyadi család már használta a címert, vagyis egész biztosan Hunyadi Vajk már a fekete holló jelképét használta. Nos, ismerjük meg a Hunyadi család tagjait. Hunyadi Vajk. Vajkról azt tudni, hogy az édesapját Serbének vagy Sorbének hívták, és a Hunyadi név felvétel előtt úgy hivatkoztak rá, hogy Serbe fia Vajk. Időnként Vojk alakban is lejegyezték a nevét. Havasalföldön született Turóczy János és Heltai Gáspár históriások szerint. Luxemburgi Zsigmond magyar király udvarában szolgált katonaként. Az itt töltött szolgálatáért cserébe kaphatta Zsigmondtól adományként, Hunyadot birtokként, és mellé nemesi rangra emelte, így kaphatta a Hunyadi nevet. Felesége Morzsinai Erzsébet volt, akitől több gyermeke is született. Idősebb Hunyadi János, ifjabb Hunyadi János, Vajk, akiről semmit nem tudunk, egy névtelen lány, aki Szentgyörgyi Székely János felesége lett, valamint Hunyadi Klára, aki Dengelegi Pongrász György felesége lett. Hunyadi Vajk élete végéig udvari lovagként szolgált. 1419 előtt halhatott meg. Idősebb Hunyadi János. Vajk legidősebb fia, a török verőként elhíresült Hunyadi János 1405 és 1407 között születhetett. Fiatalon lett aprót Filippo Scolari, vagyis Ozorai Pipó zászlaja alatt, harcolt Lazarevics István szerb despota oldalán, később Csákvári György, valamint Csupor Demeter szolgálatába szegődött, de mellette megfordult még luxemburgi Zsigmond több haduránál katonaként. 1429-ben, más források szerint 1430 körül vette feleségül a Bodrog vármegyéből származó Szilágyi Erzsébetet. Katonai és stratégiai képességeit Hunyadi már luxemburgi Zsigmond királyi kíséretében kamatoztathatta, amikor az uralkodót Itáliába kísérte 1431 és 1433 között. Ebben a néhány évben Milánóban élt, Filippo Maria Visconti udvarában. 1433-tól Zsigmond udvari lovagja lett, valamint a Cseh Királyság területére kísérte a magyar királyt 1434-től, és részt vett a huszita háborúkban. A királyi tanács tagja lett, valamint 1439-ben öccsével, ifjabb Hunyadi Jánossal közösen megkapta a Szörényi bán címet első Albert magyar királytól, ezzel az ország egyik legnagyobb zászlósura lett. Első Albert halálát követően első Ulászló magyar királyá választásáért kampányolt, amit az új uralkodó meg is hálált neki. 1441-ben erdélyi vajda, temesi ispán és a nándorfehérvári vár főkapitánya lett. Ezzel a neki járó rengeteg tisztséggel kapta feladatul a Magyar Királyság déli határának védelmét a törökökkel szemben. Érdemeivel egyetemben akkora földbirtokokat szerzett, amivel az országban azelőtt senki nem rendelkezhetett. Politikai befolyását és a rábízott katonai haderőt a törökök elleni hadjáratra fordította. Az 1443-as hosszú hadjárat alatt számos csatában vett részt, és aratott győzelmet a törökök felett, így kaphatta a török verő ragadvány nevet. Az 1444-es várnai csatában viszont a magyarok súlyos vereséget szenvedtek, a harcban első Ulászló is elesett. Második Vlad Drakul havasalföldi fejedelem Jánost fogságba ejtette, és csak a nádor fenyegetésére engedte el a hadvezért. 1446-ban a rendi országgyűlés Hunyadi Jánost kormányzóvá választotta, míg 5. László magyar király nagykorú lesz, és természetesen kiszabadítják a német-római császár fogságából. Ezzel Hunyadi János lett a király személyét helyettesítő gyám az ország élén. 1448-ban hercegi címet kapott, de ezt a titulust soha nem használta és nem is élt vele. A rigómezei vereséget követően Brankovics György szerb despota fogságába került, de onnan az országos tanács szabadította ki, miután kifizették a váltságdíjat érte. 1453-ban lemondott a kormányzói tisztségről, elismerve, hogy 5. László már nagykorú, majd 1454-ben kísérletet tett egy törököt kiűző nagy hadsereg megszervezésére, de nem kapott hozzá elég támogatót. 1456-ban a törökök ostrom alá vették a déli végvári rendszer központját, Nándorfehérvárt.
Hunyadi János Kapisztrán János segítségével a magyar sereg egy győzelemre vitte a többszörös török túlerővel szemben, azonban a török verő a csatát követően kitörő pestis járvány következtében elhunyt. Ifjabb Hunyadi János. Ifjabb Hunyadi János Hunyadi Vajk kisebbik fia volt, akit a bátyja után szintén Jánosnak kereszteltek. 1419 körül születhetett, és 1439-ben mindössze 20 évesen lett bátyja mellett a szörényi bán. Bátyja korai török ellenes hadjárataiban aktívan részt vett, 1440-ben, más források szerint 1441-ben esett el egy csatában. Gyulafehérváron temették el, és egy fennmaradt anekdota szerint a bátyja úgy vélekedett róla, hogy ő volt a bátrak bátra. A gyulafehérvári érseki székesegyház templomában helyezték örök nyugalomra, és síremléke a mai napig ott áll. Hunyadi László. Hunyadi László idősebb Hunyadi János nagyobbik fiaként született 1431-ben. Már nagyon fiatalon elkísérte apját a török ellenes hadjárataira. 1448-ban a második Rigó-mezei csatában túlszul ejtették, és Brankovics György szerb-despota őt akarta kicserélni a magyar kormányzóra. 1452-ben annak a küldöttségnek volt a tagja, amelyik ki akarta szabadítani Bécs városából 5. László magyar királyt. 1453-ban horvát dalmát bán lett, pozsonyi gróf, temesi ispán, de 1455-ben lemondott a budai rendi országgyűlése minden méltóságáról Cillei Ulrik nyomására, aki tudatosan szervezkedett a Hunyadi család vagyoni és politikai befolyásának kárára. Apja halála után Cillei megvádolta őt a család új fejeként azzal, hogy a török verő hatalmas adósságot halmozott fel a török ellenes hadjárataira, amit Hunyadi Lászlónak kell most megfizetnie. A vád elsősorban azért érte Lászlót, mert a király javára nem akart lemondani az apja által kiérdemelt földbirtokokról és a családi vagyonról. Az 1456-os futaki országgyűlésen tisztázta magát a vádak alól, majd 5. László magyar király kérésére Nándorfehérvár parancsnoka lett. Mint kiderült, Cillei Ulrik összeesküvést szervezett Hunyadi László ellen, amit miután sikerült lebuktatni, László emberei tisztázatlan körülmények között megölték Ulrikot. 5. László magyar király megesküdött arra, hogy Hunyadi László büntetlenségben részesül, majd Budára hívta őt és öccsét, Mátyást. Budán azonban László és a testvére fogságba került a magyar király cselszövése miatt, és azzal vádolták, hogy a király ellen szervezett összeesküvést, amivel magára haragította a hunyadi testvérek anyját, Szilágyi Erzsébetet, és nagybátyját, Szilágyi Mihályt, akik polgárháborút kezdeményeztek oldalukon a Hunyadi család mellett elkötelezett főurakkal, zsoldos katonákkal. A királyi tanács a jogi formaságokat mellőzve fővesztésre ítélte Lászlót, amiért meggyilkolta Cillei Ulrikot, és amiért elárulta a magyar királyt. 1457-ben fejezték le a budai várban levő Szent György téren. Hunyadi Mátyás. Idősebb Hunyadi János második fia, Mátyás 1443-ban született Kolozsváron. 1457-ben 5. László magyar király a bátyjával együtt fogságba ejtette, majd Hunyadi László kivégzését követően a hunyadi párti főuraktól tartva 5. László Mátyást magával vitte Prágába. A magyar király váratlan halálával viszont a magyar rendek egy királyválasztó országgyűlést tartottak Budán 1458. februárjában, ahol Mátyás nagybátyja Szilágyi Mihály egy 10 000 fős sereggel érkezve elérte, hogy Hunyadi Mátyást mint nemesi családból származó jelöltet válasszák meg a magyar királyság következő uralkodójának, aki Prágából visszatérve kezdte meg uralkodását első Mátyásként, de megkoronázására csak 1464-ben került sor. Második Pál pápa nyomására első Mátyás keresztes hadjáratot szervezett a cseh husziták ellen, 1469-ben a moráviai katolikus rendek választották meg cseh királynak. Sziléziát és Lausicet is uralta, ugyanakkor a térség és a cseh király valódi urának a lakosság többsége ellenfelét, Podjebrád Györgyöt tartotta, majd 1471 után második Ulászlót. Mátyás elfoglalta Alsó-Ausztriát és Tájorországot 1480 és 1487 között, valamint megerősítette a déli határvédelmét. Az utókor gyakran igazságos Mátyásnak nevezte őt, azonban az itáliai történetírók az udvarában csupán kiszépítették a történetét. Tehetséges uralkodóként ugyanakkor nem volt következetes.
A beszedett adók jó részét nem arra fordította, amire ígérte, nem volt szavahihető ember, lobbanékony természetű és hirtelen haragú volt. Ha valakinek a viselkedése nem volt számára tetsző, hajlamos volt a bosszúállásra. Első feleségének, Podjebrad Katalinnak és születő fiának a halálát követően fontossá vált számára a trónutódlás kérdése, és miután második feleségéről, Aragóniai Beatrixról kiderült, hogy meddő, elérte, hogy koncepciós eljárások és megfélemlítések útján bebiztosítsa házasságon kívül született fia, Korvin János trónörökössé nyilvánítását. Mátyás 1490-ben hunyt el. Korvin János. Korvin János Mátyás király házasságon kívül született fia volt. Egy Edelpek Borbála nevű polgárlánytól született 1473-ban. Vezetéknevét a hunyadi címerállat, a holló latin neve a Corvinus után kapta, míg keresztnevét nagyapja emléke nyomán örökölte. János az apjától megkapta a liptói grófi címet, és számos földbirtokot kapott, hogy fiát törvényes úton is elismertesse örökösének. Apja halálával a pápa felbontotta az első házasságát, mert a milánói udvar már nem tartotta előnyösnek azt a feleség, Sforza Bianca Mária számára. Korvin János második felesége Frangepán Beatrix volt, akivel 1496-ban házasodott össze. Egy lányuk és 2 fiúgyermekük született. Horváth Szlavonbán volt, bosnyák király, valamint magyar trónkövetelő, akiből végül soha nem lehetett magyar király, minden törekvése ellenére sem. Az ország délnyugati csücskében rendezkedett be, az új családi központ Bihács lett. Korvin 1504-ben hunyt el. Korvin Erzsébet. Korvin Erzsébet 1496-ban született Korvin János legidősebb gyermekeként Bihácson. A korszakban gyakran nevezték őt Hunyadi Erzsébetnek is. Nevét apai dédanyja Szilágyi Erzsébet után kapta. Öccse Kristóf ígéretet tett arra, hogy amennyiben neki nem születik fiúgyermeke, úgy Erzsébet örököl minden hunyadi birtokot, ami a nevén van. 1505-ben Erzsébetet eljegyezték Szapolyai Györggyel, aki a házassági megállapodás szerint a leendő feleségen keresztül szert tehetett volna a hunyadi birtokokra. A jegyességet Erzsébet anyja felbontotta, miután második Ulászló magyar király adománylevélben tette meg örökösnek őt és Erzsébetet, majd 1507-ben eljegyeztette a lányát Pálóczy Mihállyal, azonban az eljegyzés után nem sokkal 1508-ban Korvin Erzsébet elhunyt. A családi vagyont édesanyja Frangepán Beatrix örökölte végül. Korvin Kristóf. Korvin Kristófot gyakran Hunyadi Kristófként is emlegették. 1499 előtt születhetett Bihácson, keresztnevét nagybátyja Frangepán Kristóf után kapta. 1504-ben, miután apja Korvin János meghalt, Kristóf lett a család feje, és kinyilvánította, hogy amennyiben ő maga fiúörökös nélkül halna meg, úgy a hunyadi vagyon nővérét illeti. Apja után a liptói hercegi és a hunyadi grófi címeket örökölte. 1505-ben hunyt el. A családi vagyont végül második Ulászló adománylevele alapján a nővére Erzsébet és a felette gondoskodó édesanyja örökölte, Frangepán Beatrix. A gyászoló édesanyja rövidesen férjhez ment Brandenburgi Györgyhöz, aki a házasság útján tett szert a hunyadi birtokokra és a megmaradt vagyonra. A kortársak emiatt az örökösödési kérdés miatt feltételezték, hogy Korvin Kristófot megmérgezték, de ilyesmi nem történt. Korvin Mátyás. Korvin Mátyást gyakran a nagyapja után Hunyadi Mátyásnak nevezték, de a történetírók nem véletlenül nevezték őt utószülött Mátyásnak. Édesapja Korvin János halálának évében 1504-ben született, de még bátyja Kristóf halála előtt vesztette életét 1505-ben. Liptói herceg és hunyadi gróf volt, csak úgy, mint a bátyja. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövess minden közösségi oldalon Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatorna tagsági felületen keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!